Na, szóval sziasztok, srácok. Slime-ok. Köszi, hogy vehetem a videót. Megígértem, ma Lucky blokkokat fogunk nyitogatni. Egy különleges személlyel, a testvéremmel. Ezt a 32 plusz 8 Lucky blokkot, tehát összesen 40 Lucky blokkot fejenként. És akkor szerintem el is kezdjük nagyon gyorsan. Én a simákkal kezdem. Véletlen egyet le is raktam. És akkor... Aranyag, az jó amúgy. Hát igazából nem mondtam, de vettünk magunknak ki egy alapgyémánt szettet, egy gyémántkardot, 32 kaját pluszban, mert jöhetnek meglepetések, amik annyira nem esnek jól. Például az ott Keep Inventory-t raktunk, srácok. Igen, nincs Dani. Úgy érzem, nagyot fogok laggolni. Igen, srácok, elnézést, nincs jó megcsinálva a Minecraft. De a következő videóban már esküszöm, nem fog laggolni. Igen, az internet megint csak működik. Mindjárt jövünk, srácok, hogyha megoldottuk. És akkor nyitogatjuk tovább. Nagyon-nagyon örülök neki, hogy elszpannolt. Nagyon örülök neki. Testvérem között nyitogat, csak ugye lehúztam a csánkot, mert mint mondtam, nem nagyon jól működik a Minecraft, és hogyha felhúzom, akkor nagyon nagyokat laggol esetleges. Voltam, nem merem, ne nyisd ki addig, létszi. Gyors ki kell menekülnöm, mert véletlenül a gyapjút ütöttem, gyorsan. Remélem, hogy nem TNT lesz, de biztos, hogy TNT, de milyen szerencséd van, ezt nem hiszem el. Ilyen szerencsét. You have a big luck. Nagyon tudok angolul amúgy. Na, tehát... Nyitogassuk is tovább. Igen. Igen, szoktunk ilyen táblát kapni, ezt soha nem értettem, tehát el lehet olvasni. Itt ugye angolul írja, hogy well, there's your problem, tehát hogy ez a te problémád. Mindegy, kaptam egy... Mit? Megint ez a nagy box, nagy erő nyissad. De hogyha megint izéket kapsz, gyémántot, meg ércet. Ja, TNT csak nem töltötte be. Hú, jó, hogy elmentünk, na. Mehet a tovább a nyitás. Amúgy nyugodtan írjátok meg kommentben, hogy milyen videókat szeretnétek. A közeljövőben lesz éjszakai Lucky Block nyitogatás, mert én azt a Lucky Blockot nagyon szerettem igazából, tehát a második kedvencem ezen kívül. Meg még minden nyugodtan írjátok kommentbe, ajánljatok, mert ki fogjuk őket próbálni. Közben rám rakta ezt a fost. Na, igen. Minden lent lesz a leírásba, a Forge-nak is a linkje, és a Lucky Block módnak is, közben egy Lucky Cove-ot nyitottam. Na mindegy. Úgy nem vagyok állatgyilkos. Kaptál templomot? Az amúgy eléggé ritka. Hú. Elég érdekes. Igen, itt egy alap. Esik az eső, de hát ha a dessen nem zavar senkit. Aha, templom! Ez nagyon nagy luck. Nagyon nagy luck, csak most már nem dobjon TNT-nek semmit. Lucky Potion! Lucky Potion! Lucky Potion. TP-zni akarsz? TP-zni nyugodtan. Oké, mindegy, többet nem dobálgatok. Srácok, hogyha összejön például ez a videón a 20 like, akkor lesz folytatás, és Lucky részet is akarunk csinálni a testvéremmel, vagy egyedül is, vagy ő egyedül. Igazából nyugodtan írjátok meg kommentben. Viszont jó lenne tovább nyitogatni, nekem már csak 7 sima Lucky blokkom van. Szóval úgy. Aha, ebből hallottam, miket nyitogatsz. Nem kell már elmondanod. És még egy templom, ilyen mini templom, azt nem hiszem el. Kilapultál? Hát, szerencsétlen vagy, ezt meg kell mondjam. Viszont ide felmegyek inkább, és kinyitom. Szerencsém van. Szerencsére amúgy nem nyitok olyan nagyon rossz cuccokat, hogy ekkora nagy baj legyen. Giant! Gyerekek, ezt most le kell nekem izélni, mert ugye megölsz engem is, akkor neked is meg lesz. Jövünk mindjárt akkor.
Giant-et. Ilyen, ha 2 Giant Lucky blokkokat nyitogat. De igazából folytassuk is szerintem. Olyan magasok vagyunk, hogy konkrétan nem tudok kijönni. Igen, nem bírjuk lerakni, tehát inkább visszalakulunk. Mert ez nem lesz jó. Én nekem még 4 Lucky block maradt, ezt egyszerre lerakom és úgy nyitom ki őket. És elspannoltatott egyet, ezt nem hiszem el. Léci. A kaja, amúgy nem rossz, végül is. Igen, és akkor unlucky. Gyerünk, léci, nagyon ne legyen rossz. Ez amúgy viszonylag elfogadható ahhoz képest, hogy miket szokott dobálni. És arany? Mi van? Aranyrúd? Ez nagyon komoly. Srácok, mindjárt orvosoljuk, és akkor jövünk is igazából. Na, szerencsére visszacsat. Mondom, hogy nekem valamiért, meg neki is, a testvérnek nem nagyon működik a Minecraft. És laggolunk, FPS drop, aztán az internet nagyon szarakodik, pedig amúgy jó az internet, tehát más játékokban kipróbáltuk, és jó az internet, viszont itt nem tudom miért. De megpróbáljuk orvosolni a következő videóra. Very lucky block, és kaptam egy sisakot, meg egy sima melvértet. Testvérem látom próbál váltani, és már... És akkor mindjárt én is tépézek Danira. Na, gyors, akkor very lucky block, kérlek, ne robbants fel, mint az előbb is. Hoppá, kicsit belagoltunk. Lazulit. Gyerünk, very lucky block. Milyen? Heroes cosplay-t? Ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. Na nézzük meg, milyen lucky blokkjaim vannak. 2 darab mínusz 80-as maradt, és nekem vége. Srácok. Éreztem, hogy TNT lesz. Éreztem, hogy TNT lesz. Na viszont, utolsó. Ami plusz 80-as. Nem vettem észre, gyerünk. És Lucky Potion, na végére eldobálom a Lucky Potion-öket. Mond. Oké, és akkor spannolok Danira, vagy tépézek, és akkor jövök. Na, itt vagyunk. És megölted. Lucky Helmet. Vagy na, Bobnak a melvértje. Hát akkor szerintem én ki is nyitottam mindent. A Lucky Potion-öket kidobálgatom. Nyulak. Kaja és gyorsaság és nagyon minden. Aztán rátugok. Gyorsan eldobálgattam. Igazából még maradt 8 darab unlucky. Ezeket is muszáj eldobálni. Ne! Oszta! Srácok, nagyon... Oszta. Ugye meg a fáját. Szerintem inkább... Jó. Jaj, ne! Ne, utálom azt a bányapókot amúgy. Rühellem. És igen, megint kidobta a testvéremet. Mindjárt jövünk a kiköszönéssel. Ebben a videóban, ha szeretnétek még ilyen videókat, nyugodtan írjátok meg kommentben, és persze iratkozzatok fel, és ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot. A 2 shorts videómat nyugodtan nézzétek meg, igazából az egyik a parancsos, a másik pedig... A másik videóm meg mikor ugye ajánlom a mai videót. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, én Márk voltam, testvérem Damer, ez a Toolcraft voltunk, sziasztok!